egyszer két lány, akik elindultak világot látni. Jaj, de szépek ezek a virágok. Biztosan Csodaországban vagyunk. Csodaországban? De hát nézd, milyen gyönyörűek. Hát én ezt nem lájkolom. A nevem Hé, te Hé. A nevem Hé, te Hé. A nevem Hé, te Hé. Nézd, mi az ott? Hé, te! Én. Megnézem, mi van a hasán. Jó. Vágod el ezt a tehén? Mizu, figyelj már, mondom, mi a szitu. A sztály, én meg borjú. Na, mizu. Hát ezt meg kell, hogy kóstoljam. Na ez már beteges, húzzunk haza. Nem, még maradjunk, légy. Hát szerintem tök gáz ez a hely, de hogy annyira akarod. Figyelj, gyümölcsök is vannak. Megkóstolom, milyen ízűek. Tőlem, de én nem foglak ápolni. Azta! Nem is vagy így olyan ronda. Szerinted én is kipróbáljam? Igen. Tessék, itt van. Köszönöm. Úristen, ez tök zsír. Igen, nagyon király. Mi vagyunk a szivárlányok, és ez itt a szivárvány!